Én csak annyit mondok, hogy csak a Fidesz. Akkor ezek szerint Vitézi Dávidra szavazott? Természetesen, különben nem lennék itt. És mit gondolt, vagy mire gondolt, amikor azt hallotta, hogy Szentkirályi Alexandra visszalépett? Örültünk, hogy csak így lehet megbuktatni Karácsony Gergelyt. És ha nem lépett volna vissza, akkor rászavazott volna? Természetesen. Tehát az, amit most itt a legutolsó mandátuma alatt a Karácsony úr véghez vitt, ez egy gyász, ez semmi, ez a élő halál. De pontosan a külföldi szervezeteknek ez a célja, hogy Magyarország fővárosát lezülleszteni, és akkor ezáltal a egész világ egy ilyen képet fog kapni Magyarországról. Mi szeretjük Szandrát, és rászavaztunk volna szívünk szerint, de hogyha ez most a stratégia bejön, akkor lehet, hogy megérte. Ami Budapestet illeti, itt még várnunk kell, de azt biztosan mondhatjuk, hogy Alexandrának igaza volt. Az egyetlen esély arra, hogy a eddig Budapesten kormányon lévő polgármestertől meg lehessen szabadulni, az a döntés volt, amit ő meghozott. Nagyon remélem, hogy a következő órában a szerencse és a jóisten is velünk lesz. Minden szavazólapon a Fideszre szavaztak? Igen. És milyen eredményre számítanak elsősorban az Európai Parlamentnél? Hát egy 14 mandátum a minimum szerintem, amit szeretnénk, és fővárosban megtarolás. Tehát úgy gondolja, hogy javítani fog az 5 évvel ezelőtti eredményén a Fidesz? Pontosan erre számítunk, ugyebár, mert most tényleg valóban nem mindegy, hogy kiket küldünk ki. Most nekünk annyiból jó, hogy bekavartak a Magyar Péterék, mert ezt meggyengíti egy kicsit a baloldalt, és ezáltal szerintem nekünk több mandátumunk lesz. Egy vagy kettővel. Lehet közben meg Magyar Péterék azért várhatóan elég sok mandátumot bezsebelnek. Az egy lufi. Nem fogna bezsebelni maximum 2. Tehát ez a 27%, amit mértek nekik, ez egy nagy kamu. Ha elérik a 10%-ot, akkor azt mondom, hogy ez már valami, de nem fogják azt. Ez csak bóhózat. Magyar Pétert előkapta a háttérhatalom, előkapta a pénzes háttérhatalom, mint egy megzavaró tényezőt elővették. Tehát semmi, a kröm nélküli macska nem fog fölmászni a fára sose. Magyar Péter szegény, ő egy ilyen nyegle alak. Erre való. De ezek szerint a háttérhatalom ilyen könnyen csak elő tud venni valakit a Fidesz környezetében? Így van. A háttérhatalom futtat egyszerre több lovacskát, hogyha ilyen lóversenyesen mondanám, és a befutó lovacska lesz. Tehát amelyik a összes ló közül, amelyik a legjobbat fussa, azt ott fogják tovább futtatni. Tehát hogyha nézzük, hogy a Gyurcsány házaspárt már milyen régóta futtassák, őnekik megvannak a kapcsolataik, a amerikaiak már elég sok lóvét beléjük fetszeltek. Hogy valakit muszáj futtatni, mert a Márki-Zay úr is lebőgött, tehát nem tudott befutni, nem volt egy jó befutó. Most Magyar Pétert elővették, de Magyar Pétert főleg azért vették elő, hogy a ingadozó Fidesz szavazókat meg tudják szólítani. Ez csak arról szól. A mai napon legyőztük a régi ellenzéket, a mai napon legyőztük az új ellenzéket, és mindegy, hogy hívják az éppen soros ellenzéket, újra és újra mindig le fogjuk őket győzni.